Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják. Jela Jászmin Grész vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Idősek napja Szekszárdon, idén is ingyenes programokkal készülnek a szépkorúaknak. Tolnán is takarékoskodnak, több mint 180 millió forint plusz kiadása lesz a városnak. Félholtra verték az áldozatot, 6 férfi megy évekre börtönbe a támadás miatt. Ünnepelni hívják a 65 év feletti szekszárdiakat. A polgármesteri hivatal idén is ingyenes műsort szervez a megyeszékhelyen élő szépkorúaknak az Idősek Világnapja alkalmából. Az esemény október 11-én lesz a Babits Mihály Kulturális Központban, regisztrálni azonban már október 3-ától lehet. Legutóbb Mága Zoltán és Szár Felépői szórakoztatták a szekszárdi szépkorúakat az Idősek Világnapja alkalmából. Az eredetileg október 1-én tartott ünnepet akkor márciusban tudták megrendezni a koronavírus járvány miatt. Idén nem kell 5 hónapot várni az ingyenes rendezvényre. Október 11-én fogjuk köszönteni az idős 65 év feletti szekszárdi polgárokat. Az ezt megelőző időszaknak megfelelően 2 előadást szervezünk a Babits Mihály Művelődési Házba. Délelőtt 10 órakor és 14 órakor lesznek az előadások. Fellép a Medinai Tambura zenekar és az Operett Színház egyik vezető színésznője, Peller Anna énekel majd világslágereket, operetteket és magyar nótákat. Gyurkovics János hozzátette, a rövid határidő miatt a nyugdíjas csoportok vezetőit is tájékoztatták, hogy minél több emberhez eljusson az ingyenes koncert híre. A Babits Mihály Kulturális Központ színházterme közel 600 ember befogadására alkalmas, így a két előadáson több mint 1200 szekszárdi idős szórakozhat idén. Ha a 65 év felettiek közül, vagy 65 év felettiekből ez a létszám nem jön össze, akkor a 65 év alattiak is jelentkezhetnek, netán a regisztráció során is, mert ők akkor várólistán lesznek nyilvántartva, és ha a 65 év felettiekből nem lesz teltház, akkor ők is értesítést kapnak, és mindenképpen részt vehetnek a rendezvényen. Regisztrálni tehát október 10-e hétfőig lehet a 74-es körzet 504-123-as telefonszámon, vagy a koncert@szekszard.hu e-mail címen. Elindult a tűzifa program országon belüli átcsoportosítása, jelentette be közösségi oldalán az agrárminiszter. Nagy István azt mondta, nagyon nagy az érdeklődés a lehetőség iránt, ezért az állami erdészetek a fákban gazdagabb vidékekről alapanyagot szállítanak át oda, ahol kevesebb az erdő vagy többen élnek. A miniszter arról beszélt, hogy az állami gazdaságokat prioritásként kezelik, és folyamatosan teljesítik a lakosság tűzifa megrendeléseit. Az átcsoportosításokról azt mondta, szeptember végétől vasúton és közúton szállítják a fát azokra a helyekre, ahol arra nagyobb az érdeklődés. Így jut az első ütemben 23.500 köbméter faanyag a főváros térségébe, valamint az alföldi régiókba, tette hozzá. A tűzifa programban az igényeket országszerte 152 ponton személyesen lehet jelezni, de emellett telefonon vagy e-mailben is várják az érdeklődéseket. Nagy István szerint a tapasztalatok alapján az igénylők többsége már rendelkezik erre a térre tüzelővel, és már a következő évre vásárol. Pintér Sándor egészségügyért is felelős belügyminiszter nyújtja majd be a kormánynak azt az előterjesztést, amelyben szakdolgozói béremelésről, az alapellátás átszervezéséről és új feladatairól, a rendelőintézetek jövő nyára tervezett államosításáról, valamint a dolgozók megyéken belüli vezénylése mellett a kórházi látogatási rend átszabásáról is szó van. Az állami kórházakban a dolgozók munkáltatója a megyei irányító kórház lesz, munkaszerződésük pedig változó telephelyre szól, így a társkórházakban is biztosítva lenne a humán erőforrás rotációja a tervek szerint. Kórházat nem zárnak be, de járási egészségközpontokat alakítanak ki, ide integrálva az alapellátást, a népegészségügyi prevenciót és a központi ügyeleteket. A városi kórházakban egynapos műtétek, belgyógyászati alaptevékenység, szülészeti és sürgősségi ellátások lesznek elérhetőek.
a kapacitásokat egyenletes földrajzi eloszlásában a lakossági igényeknek megfelelően terveznék. Javában zajlik a felhagyott lőtéri vízbázis kármentesítése Szekszárdon. A település keleti részén az úgynevezett lőtéri vízbázis területén kialakult, talai vízben oldódott állapotú klórozott szénhidrogén szennyezettséget 1993-ban észlelték. Ezt követően az Országos Környezeti Kármentesítési Program keretében több lépésben megtörtént a szennyezett terület és a szennyező anyag vizsgálata. A kármentesítési műszaki beavatkozás a szennyezett víz kitermelésével és felszíni megtisztításával 1998-ban kezdődött meg. Az akkori eljárás viszont nem bizonyult elég hatékonynak. Most több mint 6 milliárd forintból a felszín alá juttatnak be a szakemberek kármentesítő vegyszereket, amiktől azt várják, semlegesítik a mérgező anyagokat. A munka várhatóan jövőre fejeződik be. 4 napos munkahét a polgármesteri hivatalban, illetve 20 Celsius fok az önkormányzathoz tartozó épületekben. Csak néhány változtatás annak érdekében, hogy csökkentsék a fűtési költségeket Tolnán. Azonban a takarékossági intézkedések ellenére is több mint 180 millió forint plusz kiadása lesz a városnak a megnövekedett energiaárak miatt. Az energiaárak jelentős emelkedése miatt más településekhez hasonlóan Tolnán is fontos takarékossági intézkedésekről döntött a vezetés a legutóbbi képviselőtestületi ülésen. Annak ellenére, hogy a városban már évek óta nagy figyelmet szentelnek arra, hogy az épületeken olyan energetikai korszerűsítéseket hajtsanak végre, amikkel olcsóbbá tudják tenni a működést, a jelenlegi megnövekedett költségek mellett további tennivalókra van szükség. Az intézmények tekintetében egyébként 25%-os energia megtakarítást irányoztunk elő. Ez minden intézmény vezető a saját hatáskörében dönt arról, nyilván a mi segítségünket, tehát nem engedjük el az intézményvezetők kezét, de ők döntik el tulajdonképpen ténylegesen, hogy ezt hogy hajtják végre. Például a polgármesteri hivatal munkarendje is meg fog változni, miszerint az 5. munkanapot hétfőtől csütörtökig fogják ledolgozni, tehát péntektől hétfő hajnalig nem kell majd az épületet fűteni, illetve azokban az intézményekben, ahol nem idősek vagy gyerekek tartózkodnak, ott 20 fokra maximalizálják a hőmérsékletet. Ahol gyerekek és idősek vannak, ott maximum 22 fok, tehát ott ez, azt gondoljuk, hogy azért az is nagyon fontos, hogy hiszen most már érezzük azt, hogy egyébként 20-21 fokban ülni sem kellemes egész nap és ott dolgozni, de azt gondolom, hogy ez szükséges ahhoz, hogy a városban gyakorlatilag tudjuk a számlákat fizetni. A polgármester elmondta, hogy abban az esetben, ha az előírt intézkedéseket minden intézményben maradéktalanul betartják, akkor is több mint 180 millió forint plusz kiadása lesz a városnak. Október 1-én 0 órakor elindult a nép- és lakásszámlálás, a KSH által 10 évente lebonyolított legnagyobb statisztikai adatgyűjtés. Az egész országban egy időben azonos tartalommal és egységes módszertani alapon végrehajtott adatfelvétel kiterjed minden lakásra és személyre, olvasható a Központi Statisztikai Hivatal közleményében. Csak akkor lehet sikeres az adatgyűjtés, ha mindenki részt vesz benne, azaz kitölti a kérdőívet. Ezt fejezi ki az idei népszámlálás mottója, feleljünk egymásért, mondta el online sajtótájékoztatóján a KSH elnöke. Október 1-e és 16-a között mindenki önállóan töltheti ki a népszámlálási kérdőívet a belépés.népszámlálás2022.hu oldalon, a postán megkapott felkérő levélben található belépési kód segítségével. Az ország felkészült a téli fűtési időszakra, a gáztárolók töltöttsége alapján biztosítottak a gazdaság és a háztartások működtetéséhez szükséges energiahordozók, jelentette be Steiner Attila. A Technológiai és Ipari Minisztérium energetikáért felelős államtitkára közölte, a gáztárolók töltöttsége jelenleg 72%-on áll. Az esőzések és a hideg hatására fokozatosan csökken a parlagfű pollen koncentrációja, országosan továbbra is az alacsony, közepes tartományban van az allergén növény virágpor koncentrációja, tette közzé a Nemzeti Népegészségügyi Központ a honlapján. Azt írták, a többi lágyszárú allergén, mint a csallánfélék,
a libatop félék, a pázsit fűfélék, a kenderfélék, az üröm, az uti fű, a lórom, az ernyős virágzatúak, továbbá a szerb tövis és a rézgyom virágporának koncentrációja országosan alacsony. Félholtra vertek egy fiatal férfit szexel Don egy hattagú banda tagjai, a támadás hátterében kábítószer állt. A brutális erőszakoskodókat most ítélték el, mindannyian börtönbe mennek. Itt a szexedik kiskorzótérnél támadta meg a banda a két sértettet. Éjszaka rontottak rájuk kábítószeres elszámolási vita miatt. Ütni és rúgni kezdték őket, majd amikor földre kerültek, folytatták a tettüket. Leginkább az áldozatok fejét támadták. Végül egyikőjük életveszélyes sérülést szenvedett. Az ügyben most született bírósági ítélet, mind a hat támadót börtönbe küldték. A bíróság különböző szabadságvesztéseket szabott ki a vádlottakkal szemben. A legenyhébb szabadságvesztés 4 év fegyház, a legsúlyosabb 6,5 év fegyház, illetőleg feltételes szabadságra bocsátás kedvezményére is lehetőséget adott a bíróság. Az ítélet egyelőre nem jogerős, mert a 6 vádlott enyhítésért fellebbezett. Fennállásának 50. évfordulóját ünnepli a Mözsi Bartók Béla kórus. Az énekkar ez idő alatt számos hazai és nemzetközi fesztiválon mutatkozott be és ért el sikereket. A legfontosabbnak ma is a közösségben való éneklést tartják. Nem volt előzmények nélküli a Mözsi Bartók Béla kórus megalakulása, hiszen korábban már létezett egy vegyeskar a településen, melyet 1956-ban politikai nyomásra kellett megszüntetni. 1972 őszén Schmidt Józsefné indította útjára újra a kórust. A cél nem változott az 50 év alatt, részben a közös éneklés öröme, részben a közönség elé tárni egyfajta értéket. Az elmúlt jó néhány évben sikerült a kórus életében jelentős előrelépést tennünk. Itt azért megemlíteném, hogy aranydicsérettel, minősítéssel, gálakórus minősítéssel rendelkezünk. A mai világban ezt nagyon nehéz produkálni, összehozni. A kórus a megyei kórus élet egyik legismertebb együttesévé vált. A tagok véleménye szerint az összetartó erő a mai napig a zene szeretetében keresendő. Erre mondják a kórustagok, szükség van, ez hajtja őket minden nehézség ellenére a következő kihívás leküzdésére. Ahol tudjuk, megmutatjuk magunkat, különböző rendezvényeket szervezünk, vagy kiállítás megnyitókon, vagy egyéb alkalmakkor megmutatjuk magunkat. Mindig nagy öröm számunkra saját hazánkban, saját kis hazánkban szerepelni, és igyekszünk a tőlünk telhető legjobb műsorokat összeválogatni, amivel egy picit a közönséget is tudjuk vonzani, vagy új kórustagokat is tudunk toborozni. A jubileumi koncerten beszédet mondott Appelszofer Ágnes, Tolna polgármestere, aki maga is tagja volt az énekkarnak, és aki kiemelte, 50 éven át egy civil szervezetnek pusztán fennmaradni is nagy dolog. De fél évszázadon keresztül folyamatosan magas szinten teljesíteni, ez tágabb értelemben is nevezhető példátlannak. Regionális híreink következnek. Közel 3000 tonna illegális hulladék a pécsi-budai vámnál, felszámolják lerakót a kormányhivatal munkatársai. Támogatják a helyi tehetséget Siklóson, hegedűt vett az önkormányzat 1 millióért. Fajta bemutatók, állatsimogatók, sokan ellátogattak a kaposvári rendezvényre. Újabb jelentős területet tisztítanak meg az illegális hulladék lerakók elleni küzdelem jegyében Baranya megyében. Pécsett a budai vám környezetében egy közel 3000 tonnára becsült szemetet és építési törmeléket szállítanak el, jelenleg is a Baranya megyei kormányhivatal és a Biakom munkatársai. A hivatal még idén 30 településen végez hasonló tevékenységet megyeszerte. Ezek a felvételek Pécsen a budai vám mögötti területen készültek néhány nappal ezelőtt. A Baranya megyei kormányhivatal munkatársai a Biokommal közösen álltak neki az illegális hulladékot elszállítani a telekről. Közel 3000 tonnára becsülik itt a szemét és az építési törmelék tömegét. Most arra jelentős mennyiséget számoltak fel a szakemberek. Itt azonban nem állnak meg, további területek megtisztítását tervezik még az idei évben. Körülbelül 30 baranyai helyszínen szeretnénk az idén megtisztítani a területeket a hulladéktól, de jövőre szeretnénk ezt a programot folytatni. Ez nem csak baranyai, hanem valamennyi kormányhivatal. A központi költségvetésben egy közel 5 milliárdos forrás összeget kapott
ebben az évben, ebben a programban. Az ilyen és ehhez hasonló lerakók megszüntetése érdekében egyébként tavaly alakult meg a kormányhivatalban egy ezzel foglalkozó szervezeti egység. A hulladékgazdálkodási osztály eddig 628 eljárást indított, a hivatal ugyanis hatósági eszközökkel is segíti az illegális lerakók felszámolását. Azokat az illegális hulladék lerakókat próbáljuk felszámolni hatósági eszközökkel, amelyek hát talán minden nap, aki út mellett jár, vagy erdőszélén látja, felhalmozottak. Értünk el sikereket, közel 8000 tonna illegális hulladék szűnt meg a tavalyi évben ennek a szervezeti egységünknek a tevékenységének az eredményeképpen. Az illegális hulladéklerakás nem csak környezeti károkkal jár, hanem jelentős anyagi terhet ró az állami szervekre, az önkormányzatokra és az ingatlan használókra egyaránt. A kormányhivatal épp ezért fel is kutatja a szemétkupacok tulajdonosait. A hulladék jogsértő módon való elhelyezésének pedig nem csak anyagi következménye lehet, hanem akár 8 éves szabadságvesztéssel is járhat egy ilyen cselekmény. Hangszert adományozott a Siklósi Önkormányzat a helyi zeneiskola tehetséges növendékének. A Hegedűt a Zene Világnapja alkalmából megtartott koncerten vehette át a 14 éves Polovi Gréta. Az ifjú tehetség több nemzetközi versenyt nyert, azonban hangszere már nem volt olyan állapotban, hogy vissza lehetett adni vele Gréta igazi tudását. A Dolce Hegedű együttes koncertje a Siklósi Várkápolnájában a Zene Világnapja alkalmából. A zenészek között ott volt a 14 éves Polovi Gréta is, aki egykori tanárával, Zavagyákné Dolgos Évával lépett egy színpadra. Másodikos voltam, amikor elkezdtem hegedülni, és hát egyébként nagyon izgultam az első versenyemnél, és emlékszem, hogy még Éva néni legugolt elém, és úgy mondta, hogy el szeretne engem vinni egy versenyre, és akkor így nagyon... Ez nagyon jó érzés volt, hogy valamiben tehetséges vagyok. És hát ez így kialakult. Szóval az életem részévé vált, mindennapi gyakorlás, és így egyértelmű volt, hogy zenei pályára szeretnék menni. Sorra nyerte a hazai és nemzetközi versenyeket Gréta. Ma már Budapesten tanul, de a Siklósi Önkormányzat így is segíti tanára javaslatára. Közel 1 millió forintos nagyságrendű hegedűt tudtunk vásárolni Polovi Grétának, aki oszlopos tagja a Dolce Hegedű Együttesnek, és azt gondoljuk, hogy ezzel az ő pályáját és az ő kvalitásait is majd támogatni tudjuk, és remélhetőleg tovább viszi kicsin kis városunk Siklós jó hírét. Abban a ciklusban jár éppen a Gréta, hogy a hangszerét az utóbbi 1-2 évben már nagyon sokat kellett javítani, hangolni. Illetve tudása olyan szinten van már, hogy ezt egy jobb hangszeren kell megmutatni mindenkinek. Ezt javasolták az egyik nemzetközi versenyen tanárának. Az új hangszert az ünnepi koncerten adta át az önkormányzat nevében a polgármester. Ezen játszott szólódarabot az ifjú siklósi tehetség. Mintegy 30 ezeren fordultak meg a kaposvári állattenyésztési napokon. A szakmai fórumok és a fajta bemutatók mellett családi programok is várták az érdeklődőket. Ezek a kis tudósok számos játékos interaktív kutatást is elvégezhettek az idei kánon. A családok közül sokan mesetérképpel a kezükben jártak be a rendezvény helyszíneit. Három helyen voltunk, és kaptunk egy lapot, és hogyha minden helyen kapunk egy pecsétet, és bemegyünk a célba, akkor adni fognak valami ajándékot. Egy Berichon Duchère gyerke csoport, róla azt kell tudni, hogy egy francia egyhasznú húsfajta. Az ország egyik legnagyobb állattenyésztési sereg szemléjéről ugyanakkor a díjnyertes jószágok sem hiányozhattak. Nagyon jó, hogy vannak ezek a kiállítások, rendezvények. Elsősorban számomra az mellett, hogy eredményesen szerepelnek az állataim, az emberi kapcsolatoknak az építése, ismerősökkel való találkozás, illetve amit nagyon fontosnak tartom, hogy elhozzuk az állatainkat, egymással megmérettetjük őket, és egy visszaigazolást kap, hogy a tenyésztési munkánk az esetleg jó irányba halad, vagy sem. A gazdákat természetesen az aktuális problémák is foglalkoztatták.
az energiaáraknak az emelkedése, a gázárnak az emelkedése, az a mezőgazdaságban hatványozottan jelentkezik, hiszen a műtrágya előállításnak a költségének a 70-80%-a a gázártól függ, tehát nagy problémát jelent a tápanyag utánpótlás a földeken, és ugyanígy az állattartásban is, mivel ugye drága a tápanyag utánpótlás a földeken, ezért drága lesz a takarmány bázis is, tehát a gabonák, amiből az abrakok készülnek. A közönség programokra idén is több mint 30 ezer látogatót vártak a szervezők. A Kánon több száz szakiskolás is megfordult, hogy testközelből nézze meg választott hivatásának eredményeit. Végül mutatjuk újra röviden Tolna megye legfontosabb híreit. Idősek napja Szekszárdon idén is ingyenes programokkal készülnek a szépkorúaknak. Tolnán is takarékoskodnak, több mint 180 millió forint plusz kiadása lesz a városnak. Félholtra verték az áldozatot, 6 férfi megy évekre börtönbe a támadás miatt. Szerdán Zömében felhős lesz az ég, de a változó vastagságú elvékonyodó felhő rétegen átszűrt napsütés látszik jellemzőnek. A déli országrész fölé a délelőtti időszakban húzódik a fátyol felhőzet, csapadék nem érkezik. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!